Nagyon jó. Azt megy 0 FPS-sel. Azt... Kezdtem ütni. Ezt kell ütni. Mikor? Legva! Eltűnt. Új! Ja, Várja. Alma. Az orvos távol tartja. A buzikat távol tartja. Van egy fényünk. Wow. Csak Optifine-nal jöttem fel. A birka megeszi az altomat. Nyom, megérdemled úgyis Black. Hol a vized amúgy? Kéne egy végtelen vízforrással. Éppen iszom a vizemet. Nem azt a vizet. Figyelj már, azt kéne csinálni, hogy csinálni kéne igen, azt. Jó van. Nem olyan Minecraft, az én zeném. A Genshin Impact zenék. Mi a fasz? Ja, 400 megabyte-nyi. Úgy figyelj. Ja, 400 megabyte, fassa! És biome specifikusak. Jaj, ez a resource packet, kemény. Te ütöd a blokkot, mondjanak. Ez nem Infinity Food? Anyád 3D rajta a gombák. Le is lógnak róla a gombák. Tudod, mit lehetne csinálni? Nullá. Nem tudod, mert még nem mondtam el neked. De ugye? Itt jönnek! És rajtad vannak mind a kettő. Jó, te ütöd ki blokkokat. Jaj, még egyszer is rajtad vannak, akkor... Mindegyik le fog ugrani a gyászba. Sikerült! Mi? Átterjedt a fű. Na végre! Gyerünk. Mi a konzol se? Sponzor se. Na most meg tudjuk. És nem. Most már nem töri a blokkot, de megöli az állatokat. Megkivágom. De várj, nem fogjuk elkapni a izét. Adjál már követ, nincsen kövem. És tudod, mit tudok ezzel ellen csinálni? Raktam oda egy fákját. Adj már egy követ. Adok neked egy követ. De ne... Ilyen zúzott követ, abból adjál már. De ne egy... De egyet kértél! Én meg adok egy követ, ahogy kérted. Ó, tovább terjedt a fű. Anyád mennyit ment már. Tessék. Most este van! Jaj! Kiütöttem ott a fát, te kapva. Anyás, megütöttél. Ez ilyen, amit távol lehet. Várja, nem hallak! Hangosabban mondd! Ez elég távol lehet. Várjál, közelebb megyek! Gyere. Ez elég távol lesz. Ez túl közel. Hagyjál már. Épp az még üres a tálam. Szarjál bele. Köszi. Tiltott terület. Tehén, ez itt tiltott terület. Mi a fasz? Ezek bazd meg. Miért nem tudok izét kraftolni azt? Ja, mert ugyanazt a crafting receptet kraftoltam. Upgrade! Szabadon zuhanok. Szabadon zuhanok. Anyád! Kutya! És leütötted. Nincsen már tudom. Az a... Itt egy széletonon! Vas! És leütött azt meg azzal az egy ütéseddel. Ide jössz, egyből leütöd. Nézd meg milyen, mint egy panda. Úgy növekszik a fő. Mi történik? Mi? De örülök, hogy nincsen egy olyan mob, ami megbassza ezeket. De ez az egyetlen egy. Faszomba tűnt a másik. Leesett szerintem. Ez lelökte a malac. Várjál, akkor vigyük már el őket egy... Tegyük jégesfedve. Fóka. Ez jégesfedve. Jó, tudom, na. De ugye ez random megtámadhat. Ja, nem, ha gyerekkel lenne akkor. Ja, tényleg. Ja, ne szerezz egy gyereket. Istenem, hogy ide állsz, már viszed el. Erre pazaroltad a földet. Van végtelen víz. Van végtelen víz. Nincsen izét.
Mi? Vagy van kettő? Ezzel csinálni, mert nincsen egy blokk, ami megáll. Figyelj csak. Nézd a mester. Te még nézzem, jó van, csináld. No, ott van! Megvan, megcsináltad. Egy víz. 2 víz. Na és van elég vasunk, hogy csináljunk egy vödröt. Ruce. Szóval újra leültetem. Anyád! 2 róka! Ó, jeges medve! XP-t kaptam. Beaver a Monster Party. Mi spawnoltottam el? Kec, de idegesítők ezek a kecik. Megint rókák! Jegesmedve, intézkedj! Jó, jó, jegesmedve. Jó, jegesmedve, majd. Csontváz, gyere vissza az élők közé, kérlek. Gyere vissza az élők közé. Legalább normális. Zombifalusi. Mit kezdjünk ezzel, zombifalusi? Hát... Jön! De mi kezdjünk vele? Nem, nincsen aranyarmánk, se gyengeségpoting. Még be se kerültünk a netherbe. Mesélj le akkor. Én olyan big brain vagyok most. Szóval én azt fogom csinálni, hogy oda sötétet teszek. Mindig, hogy mindig sötét legyen. Meg csak este. Kibaszott, hogy nincsen elég blokkunk, de azt a nagyon OG mob farmot. Ez egy láda volt. Ápkerény! Na jó, nézd, milyen jó mobok vannak most ottan. Kösz! És elkettőtek is! Ezek kellnek. Mennek a víz felé. Közben... Ne. Álljál arrébb. Ezek a teknősök ledöknek téged a gyászba, azt nekem nem kell. Ja, meg fog halni, azt te meg fogsz halni. Menjél. Menjél, bassz meg! Hozzá vizet. Menjetek már az útból. Menjél. Ne. Megfog... Ne, meghalt. És ez meg itt pörög rá. Hol? Ne. Neked élned Üsd kell. bele a vízbe. Tehát te itt hova pattogsz? Sütti, azt meg. De nem halt bele az erős ütésembe, kardosba. Leugrott. Csesz. Mi a fasz? Ezek armor piercingesek. Mind a kettő leugrott. Még több. Hát ez így. Jó, de hogyha átjutnának azon. Mi az? Jó, Tridento. Takarítsatok el magatokat. Supernoltató. Ne. Menj bele a vízbe. Ott a víz, bazd meg. Hova mész? Gyertek. Akkor volt, bazd meg, ezt megadhat. Jó, leesett. Nem. Miért dobott fel? Mit csinál? Mi van? Mi ez? Átállítottad németre! Tessék, csátalni sarkot, csak lehet ebből. Miért nincsen? Ja, itt van nálam a fa, bazd meg. Ja, amúgy megáldlak ahol még volt lefejve nekem. Fel tudni tűnni. Még volt nekem lefejve. Tesszük lehetne skyblockot. Mi van? Mondom, jó. Megint te vagy az. Vagy nem? Hogy ne süt oldalról a nap, ezért. Jó. Ne! Hát a waterlogos. Jó, Vigyázzat, kiütöri a földet. mi? És minden, Mi? és minden. De ne támadj már! Jogi! Nincsen más kajám.
Ez átsétál! Meg kell ezt szólni. Ja, meghalok amúgy úgyis. Tétleg kajafolyaráson megdögült a gyászba. Nem tudtam, hogy egy hit. Direkt le is zártam, hogy ne essen le meg semmi. De nem tudtam, hogy egy hit. 10 vágással a hátában szívroham érte. Gyere csak nézzük, mennyi mob van ottan, nem tudom? Na, ott egy boszorkány. Dika, onnan lőnek már téged. Robbanj be, Creeper, robbanj be! Azaz. Menj be, ne pattogjál, geci. Játszod a hajlottat. De ne esd le. De hol mész? Akkor esd le. Kéne kaja, amúgy az nem álltam, amúgy egyáltalán. Jó. De jó lenne, ha lenne egy tehenünk, ami adná nekünk a kaját. Hova tűnt? Hogy ezt tudod, milyen jó farmor? Teknős tojás. Tudnád, hogy ez milyen jó farmor? Hát ember, ide járnál minden másodpercben. De miért talán meg, Kati? Más már nem tudod tenni, mint hogy egy gyilkos lenni. Menj már! Engem támadsz, rámolom. Letörte a sisakom. Édvékupaszlatti. Na jó, innen eltaláltam. Physical chest. Mi ez a nagy lak, hogy rádni? Ja, ez a sok muzik. Látom a sok muzikát. Mi? Te faszal lesz, ha te indítod. Ó. Tudom mi a jó ebben? Most kaptunk. Kaptam 2 vödröt, meg még egy szigony. Van csirkénk. Ott mini zombi van rajta. Hát az már nem ér. Ezek berobbantják egymást. Most már rakhatom? Most egyszer, basz meg, milyen furcsán nézett ki lába. Na fasz, most látom ezt. Na, milyen sorakozó jönnek a zombik? Be vagyunk rédelve? Aha. Nem tudom, eltalálom. Jaj, ez rám mérges! Leütötted? Ember, ilyen keveset haladtunk, amúgy ember más youtuberek már olyan nagy szigetjük van. Bazd meg, timelapse! Ne lesétáltam a papagájommal! Fasza, Eci. Várjál. De Túl elviszem biztonságos helyre. Túl messzire. Nehéz megütni. Ekkora putykus. Arra fussa, arra! Közben életveszélyes nyitva, hogy itt egy ajtó. Nem, tényleg. Csontváz! Milyen csontváz? Baj van, nincsen bőrünk. Hogyan lehet bőrt fölözni? Bőr! Bőr! Nem adod bőrt! El vannak zárva egy kerítéssel. Fasza. Tehát nem kerítéssel, hanem ládával, de se baj. Egyszer elfelejtettem, hogy fél HP-m volt, azóta nem ettem semmit. Geci, milyen statisztikát? Anyád, le akar ez ütni. A faszom. Ködnék. Ráj, Geci. Ó, a faszomban vannak, Geci. Milyen faszomnak vannak ezek ilyen fenn? Ja, mindegyik rajtad. Nem, mindig. Geci, nem bírom megütni őket. Basztuk. Leugrok hozzá. Halló, Pali. Nem. Megint. BAM! Kipukkánt. Vigyázz mögötted! Mennyi fucking papagájunk van már? Nem, a kutyámat mindjárt lejutom. Még nagyon régen, mikor még a haverom
Liam. csinálta azt a szervet, tudod, akkor lehetett ilyen egyedi dolgokat craftolni. Ja, igen. Olyat tudunk mi is csinálni. Tudod melyik? Ja, volt az a szerve, de az ott nem is játszottam. Vagy az De van játszottál, mert egy csapat volt, igen, mert mindenki játszottam, hozzám igen. csatlakozott. Az volt az első szerver, amire csatlakoztam, és ott ismertelek meg, igen, ott voltam, de nem is tudom mi az zárt be. JJ Johnny. Nem tudom. Elijah. Bambus! PP Peter. Oliver. Theodore. Ovális, nagy arcú, nagy szemű. Büdösítem, nem látom arcát. Mi? Nem voltam vele hívásba. Robert. Igen. Robert. Őt ismered? Előbb ismertem, mint te. Téged. Fél HP-n túléli. Menjetek már innen, macskák! Én most visszakapcsolom amúgy a Fortnite-t, kíváncsi vagyok, hogy ezt lehet baszd meg! Nem áll! Recover, please bro, recover. De Vagy nem? keresd már rá. Most kerestem rá, azt felolvastam, te nem értettél ófasz se. Pikujem, Japanese, arigato, gozaimashita. Can I get copyrighted for using Genshin music in my YouTube videos? No, és? I am a super small YouTube channel. I am a super small channel. Nick. 1.20.1. Persze, hogy Várjál, akkor. Bassz már meg magad. A kurva anyját, mert bassz meg itt kell, át kell húznom ezt a szart, mert... Várjátok, megfogom akkor ezt... Visszalépek, azt kikresselek. Kikresselek. hát akkor tudsz egy 20 perces anyagot csinálni, nem? 20 perc az elég. Na így, Tetszik a ládám? jó. Jó faza. Milyen ládát? Ja, ez Így be lehet így parkolodni, de... nagyon fincse, mincse, bos, mézes, mázas. Az az én vasam volt. Sejtek ütni. Sejtek ütni. Upgrade! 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 Már kellett, ez boss fight! Nincs ennyire. Állj oda, azaz. BAM! 20. Az nagyon sokat csináltál most ezzel. Ez most minek? És még nem veszti. És megüti a pondát. Enlarge your platform. Rak már egy vizet, hogy hideg legyen. Jó van. Ne! Gyere vissza! Jó. Te rakodta! Csak 2000 blokkot ütötték ki. Róka! Most hirtelen eléggé sokat lakolok most. Van itt egy öcsiak. Creeper. Te Creeper. Adjál XP-t. Mateo! Van Mateo! Jé, Mateo! Állom, pénz! Akkor... Szárd be! Hogy jön ki? Parkour! Ja? Sima. A fasz. Ez rajtam van! Hát egy zombi, nyitva hagytad a faszkom kaput! Ja, nem is hagyta nyitva, bazzeg, ezek kint spannolnak. Nem kell lesz. Mi a fasz? És leütötték! Az Endermet akartam leütni. Nem a földön amúgy. Ezek olyan barátságosak. Ja, barátságosak. Ej! Láthatatlan is lett. Nem, Mateo kifutott. Bazd meg, mit csináltál?
Gyerünk! Gyerünk! Zárd be. Úgy még? Bazd, majdnem lefutott! Le akar futni! Nem futhatsz le! Nem futhatsz le! Beugrál! Le akar ugrani! Ne beugrott a kutyáthoz! De meg követi befele! Üsd be! Tökéletes. Nézd, milyen szép kaput csináltam ide. De szép ez föl. Mi a geci? Mi van? Rá! Nőtt a fa! Majdnem meghalt Zola. Mutatja. Ennek már van tár. Nincsen semmi a kezébe. Jó, ez kirabol. Úgy a faszomba. Majdnem megtámadta Zolát. Kinőtt. Egy fa kinőtt. De ott azért nem lehet kilőtni. Klik a Donkey. Donkey? Hol a faszom? Ott mi a sarokba? Hát ezen már nem lesz segíteni. A te ebbe esválj. Jó, van leesek. Nem te. No, te. It's your fault. Monster Party! Mi van itt? Erre nem volt szó. Még több haver jött legalább. Zárd be. Ölelget. Ölelget. Kinyitotta! Téged akar mindenki. Ez az a... Neki takarodj már! Várj, sétál. Gyere, az, parád. Jó, gyerünk. Bazd meg, hogy sikerült nekem, úgy leraktam azt az egy rá. Annyit leszek észre. Itt egy teknős. Itt egy Hol itt a többi hol? Nem tudom, megettem teknős. Nem téged? Geci, tudtam. Kicsit lassúak vagytok. Gyerünk! Menjetek! Gyerünk! Na jó. Ki a faszom vagy te? Pamela, te is Pamela vagy. Hol vagy Pamela? Mi a fasznak raktál ide egy fát, és raktál felé egy... De nem akart kinőni. Mert tudod, hogy a szemem. Na, látod milyen szép dísz? Mi a fasz? Mi? Mi az? Heidi, baszki. Adod? Dísz. A dörben. Nézd már, fölülnek a papagájok, ide rakok egy halat hozzájuk. Geci, ez csontváz megöli magát pókokkal. Mi a fasz? De rég láttam ezt. Mit? Volt az a glitchek, amikor így a kezed így megfogja magát, és így bebaszoldik. Jaj, az jó régi bug. De fiú, az már egy... Az még a 360-as verziótól megvan. Barrier. Csinálsz barriert, ilyen látszatlan blokkot. Mi? Megcsúszott a kezem. Ez pont, hogy rám néztél, úgy csúszott meg, hogy pont rám nézzel, egy millisekund várakozás, átcsúszott az ujjam a vaklikre, azt megnyomtam. Jé, de rég láttam. BAM! Ember! Ja, itt van Heidi! Itt áll. Várj, most itt van még Heidi. Igen, Heidi bazzeg, itt hallgattam meg ilyesmi. De nem értem. Itt van Heidi. Fejemen. Várj, van itt. Gyerek. Nem kell ez a shield. Jaj, bocsánat. Tetszik, hogy Geci, este van.
És? Hogy fucking legalább renderenként, hogy jobban nézzen ki, de nem. Holdok. Tájékán. És pont így mögöttünk van amúgy a hold. Nem, mert ott van a hold. Igen, ott a hold, azért arra fel kell nézni, hogy látszódjon a hold. A cukornádot kell nézni. Várj, hogy szépen nék, jó cukornád. Na jó, csak egy screenshotot. Guten Tag.